Na, szevasztok gyerekek! Itt vagyok egy videóval. Hát ennek a videónak most az lesz a lényege, hogy hogyan lehet nekünk küldeni mappot. Beléptek a player ruházba, és ha betölt, bocsánat, és ha betölt, beírtuk RAR, ezt letöltitek a legújabb verziót mindig, ma a régebbi frissítés lesz, olyan 105-ször kell ezt frissítenetek. Na, be is léptek a RAR-ba. Igen, itt van ez, hogy inkább beleírte, hogy kikerestek olyan mappát, hogy Games, combanyag, Minecraft Force, és amit készítettek, hosszan rányomtok hozzáadás archívumhoz, zip, van itt RAR, zip, RAR 4x. Nekünk a zip kell, rendben, de én mégse kell, mert nekem van. Így kipipáljátok csak küldés, Messenger vagy Gmail. A leírásban igen megtaláljátok, hogy milyen névre küldjétek, vagy Mezei Mark, vagy Péter Riba. Igen, és akkor elkülditek. Ez egy kicsit sok időbe tart. Lehet, hogy most azért, hogy mert videózok. Na mindegy. Na gyerekek, ennyi lett volna ez a videó, remélem tetszett, egy lájkot nyomjatok rá, iratkozzatok fel, tetszik-étek az oldalamat, a Minesra.pe Android tudnivalókat. Na, én Kingman 915 voltam. Na, szevasztok!